boldog karácsonyt mindenkinek! I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass, 'cause I'm in sugar town. A legfontosabb, mi minden évben esélyt adunk egy csúnya fának. Ő itt egy kifejezetten csúnya fa. Azokat a részeit, ahol nem nőtt ága, vagy hiányos, vagy görbe, a kert felé fordítottuk, senki nem látja. Ez az előnyös oldala. Ezen kívül a háttér is sötét, ápol és eltakar, és én is zöldben vagyok, úgyhogy az összes kis rést és hézagot kitöltöm. Most ezt meg kell várni, mert zenéje. Kérlek, maradjon be. Könyörgöm. Engedhetetlen dolog nálunk, ez a zenélő szent család. Szerintem most már egy életre felhúztam, mert nem sikerült elhallgattatnom azóta. Most bezzeg nem szól. Kicsit zenéli nekünk a csendesét. Félkörbe álljuk a fát, megfogjuk egymás kezét, és elénekeljük a mennyből az angyalt minden évben. Felnőttek vagyunk. Ezután jön az őrült ajándékbontás. Nálatok egyébként hogy van? Előbb esztek, és utána van az ajándék, vagy fordítva? Most már először van a vacsora, az sem egészen evés, hanem inkább ivás. Azt hiszem, most már elkezdtem díszíteni a fát. Jöjjön először az égősor, amiben már rájöttem egyre, nem sorosan van kapcsolva, mert nem égett ki a többi. Oh. Na? Egyetlen kérése volt anyukámnak, hogy az oviban készített, papírból kivágott szívecskéket, karácsonyfákat és egyéb kis zécskéket tegyük fel a fára. Ott egy angyalka, és fölötte 2 szívecske, aminek haja van. Ezt 97-ben csináltam, 91-ben születtem, a fejszámolást rátok hagyom. Ezt a húgom készítette, szintén 97-ben, 3 évesen. Hát ha válaszolom kéne, ez jobban sikerült. Az abszolút kedvencem ez a csüngőharsú báránykutya. Ha hátrarakom, az kompromisszum. Gondolom mondanom sem kell, hogy ezt a búbáját nem én korongoztam, ezt az angyalkát nem én horgoltam, ezt a rénszarvast meg pláne nem én faragtam. Látszik is. Őszintén az összes gyerekkori bénaságunkat übereli ez a 3 angyalka. A haja aranyúan csillámli, az arca fenomenális, a bal szeme 2-szer akkora, mint a jobb, és ilyen arcot vág. Pont ilyen erőszakosan, és így gülletnek ki a szemei. Természetesen a bal jobban, hiszen az nagyobb. Ezt most látjátok? És ezt, és ezt, és ezt. Jó, ezt lehet. Találtam egy varázspercet. Milyen csúrdísz teszel erre? De komolyan. Legalább ennyivel magasabban van a vége, mint az a rész, ahol utoljára nőtt bármilyen tűlevél. Anya, most ne gyere ide, ha itt vagy, mert biztos szívinfarktus fogsz kapni, hogy egy görögös székre állok fel magasabban. Fogom felrakni a csúsdíszt. Kész a fa. Kicsit csálé, de most jó lesz. Na, boldog karácsonyt! Tőlem az új főcímet kapjátok ajándékba, remélem tetszik. I got some troubles, but they won't